Zsolt vagyok, 35 éves, 8 éve járunk a Fehér Gyöngy magánrendelőbe. Rengeteg fogászati kezelésen vagyok most már túl, köszönhetően annak, hogy ezt más rendelőkben hát nem megfelelően kezelték a fogaimat. És hát került a számba fogpótlás, inlay, onlay, komplett fogfelépítés, történt 2 fogfehérítés, illetve hát fogkőleszedések alkalmával egy biondos kezelés. Most már rendben vannak a fogaim, és jelen pillanatban csak fogkőleszedésre járok, illetve hát évente egyszer egy fogfehérítést is kérek. A tapasztalataim kiválóak, a doktornővel kapcsolatosan soha semmilyen fájdalmat nem éreztem, és mindig lehetett számítani a doktornő segítségére, hogyha váratlanul bármilyen baleset